Rovatunk támogatója a Csepke Baby. Az illóolajok egyre népszerűbbek az otthonokban, de kisbabák mellett használatuk különös körültekintést igényel. Most arról beszélgetünk, mely illóolajok alkalmazhatók biztonságosan, melyeket érdemes kerülni, és mire figyeljünk, hogy a baba környezete egyszerre legyen kellemes és biztonságos. Sokszor használunk különböző illóolajokat fertőtlenítésre, tértisztításra, viszont a kisbabánk születik, akkor mire érdemes odafigyelni? Érdemes odafigyelni arra, hogy 3 hónapos korig kerüljük az illóolajokat is, hiszen ezek is allergizálhatnak. Fontos amúgy megemlítenem, hogy egy-egy illat több száz összetevőből is állhat. És ugye attól, hogy valami például illóolaj és természetes dolog, ugyanúgy okozhat allergiás reakciót. Allergiás reakció alatt értem például azt, hogy lehet egy fejfájás is, akár fulladás is, simán csak bőrviszketés, nagyon sokféle reakciót kiválthat. A mindennapok során hogyan alkalmazzuk az illóolajokat? Lehet például alkalmazni akkor is, amikor a csecsemőnk kicsit nyugtalan vagy éppen sír. Ilyenkor érdemes egy csepp levendula olajat valamilyen hordozó olajba vegyíteni. Ez a hordozóolaj lehet mandulaolaj is, vagy kókuszolaj. Csak a bőrfelületre ne vigyük natúr fel az illóolajakat, semmilyen illóolajat, mert irritációt okozhat. Illetve ezt a levendula olajat is 3 hónapos kortól lehet csak alkalmazni. Szóval bőrfelületre felvéve a mindenféle jótékony tulajdonságát kihasználhatjuk ezeknek az illóolajoknak. Fontos odafigyelni arra, hogy ezek 100%-os illóolajak legyenek, hiszen a piacon megtalálható rengeteg olyan termék, ami vegyítve van és nem teljesen tiszta. Rovatunk támogatója a Csepke Baby.